is volt a lelkesek is. Mindenki egyet akart. A költő, aki talpra szorította a magyar és a márciusi ifjak, a honvédet, akiknél életüknél fontosabb volt a hazaszabadsága, hiszen mindegyet akartak. Legyen Magyarországon béke, szabadság és egyenlőség. Szabaduljunk fel az osztrák elnyomás alól, váljon valóra a független szabad Magyarország. Szabadság ugye elbukott, mert két hatalom fordult ellene, az osztrák császár és az orosz cár elbukott, mert segítsége soha nem sem remélhetett. Világos 1848. Csend van. Itt-ott a felnyet, és az eltérő téli lepkét magasba vágja az őrtűz erőre kapott lángja. A vendéges herceg sír, mintha a jövője fájna. Újra sötét csend, a ló álmában feloltva, a nád gyanúsan szüzeg, tótükre tocsan, gyűrűiben remeg. Micsoda nyugalom! Hallod? Haragsíret távoli város leomlott templomából. Hangja megverzen szabadban az idegen határon. Testvére itt áll, álljugató vádon. Nem hallja őket sem London, se Konstantinápol. Néhány évvel korábban a fiatal költő Petőfi Sándor versben örökítette meg látomását a szabadságharcról. Hitt abban, hogy nemzete majd harcba száll szabadságáért. Úgy képzelte, a világ minden népe egy zászló alatt fog küzdeni majd a zsarnokság ellen. Arról álmodott, hogy a nép haragja elsodorja a királyokat, létrehozza a köztársaságot, melyben minden ember egyenlő lesz. A nép nevében, még kér a nép, most adjatok neki, hogy nem tudjátok vízszörnyű a nép. Ha fölkelt és nem kér, de vesz ragad, nem hallottátok Dózsa György hírét? Őt izzó vasson elégettétek, de szellemét a tűz nem égeti meg, mert az maga a tűz. Úgy vigyázzatok, ismét pusztíthat a láng rajtatok. Március 15-én Petőfi Sándor, Jókai Mór, Vaspali Pál, Idényi József és más ifjak vezetésével végez Pest és föltámadott a tenger. Petőfi Sándor föltámadott a tenger, föltámadott a tenger, a népe tengere. Ijesztve eket földet, szülaj hullámokat vett, rémű törlejem. Látjátok ezt a táncot? Halljátok ezt zenét? Aki még nem tudtátok, most megtanulhatjátok, hogy a mulatomét. Dicső ünnepe volt ez a nap az ifjú szabadságnak. Arany János szavait idézve, a mi forradalmunk Pesten március 15-én nem vérrontás volt, hanem egy szép ünnep, a szabadság ünnepe. Ezerek meg ezerek csoportoztak össze Isten ege alá.
Ezrek meg ezrek emelték égre kezéket, s egy szívvel szájjal mondták Petőfi Sándor után az eskü szavait. Rabok legyünk a szabadok? Ez a kérdés válasza. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig kározottak ősapáink, míg szabadon éltek haltak, szolgaföldben nem nyugodtak. Magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnai vitam ember, most a kell, halni nem mer, kinek drágább rongyélete, mint a hazabecsülete. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncszál akar, jobban ékesíti akart, mi mégis láncot voltunk, ide veledély kar. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar nép megint szép lesz, régi méltó nagy híréhez, itt rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hogy sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveink. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Ahhoz, hogy az eskü szavai valóra váljanak, a nemzeti függetlenség kivívásához többre volt szükség. 5. Ferdinánd császár április 11-én elfogadta a Magyarországgyűlés követeléseit. Eltörölte a jobbágyságot, elfogadta a sajtószabadságot, a cenzúra eltörlését, a vallási egyenjogúságot. Nehéz helyzetében minden engedményre hajlandó volt, azzal a titkos gondolattal, hogy időt kell nyerni. Közben a nemzetiségeket, szerbeket, horvátokat, románokat, szlovákokat akarta a magyar ellen fordítani. Szeptember 14-én Jelasics Horváth báncsapatai betörtek Magyarországon. Ezzel kezdődött a szabadságharc. Vörös Marti Mihály harcidat, azért, hogy a szabadság vérbe fürözti zászlaját, azért, hogy szent nevére hálátlan és gazvész kiáll. Ne lássa módicső hont halványan arcodat, hogy drágán megfizessék a halványságodat. A síkra magyarok, fegyvert ragadjatok, hazánk újra meg kell váltani, borítsátok szerte szét a pártütők meg véres csontai. Hamar kiderült, hogy a magyar ellenállás nem olyan könnyen törhető le, mint képzelték. Kossuth lelkesedése átrakott a nemzetre. Katonákat kért és a honvédek ezrébe álltak zászló alá. Fegyvert kért és a templomok tornyában elragadtak a harangok. Ágyba önve védtek a magyar szabadságot.
lélek hiszem, de más világban nem megy át, csak itt lenn a földön marad, a földön él és vándorol. Többek közt én emlékezem, Rómában Cassius Valé, Helvéciában Tervinos, Párizsban Demoulin Camille. Itt is leszek tám valami. A szabadság, amiről Európa közepén egy költő és vele egy nemzet álmodott, a szabadság ügye elbukott.
Ugyanakkor mégis ünnep számunkra. Őrizzük azok nevét és azok emlékét, akik életüket és vérüket adták a magyar nép szabadságáért. Egy költőért, aki talpra ugrasztotta az egész nemzetet, a katonákért, akik a csatatéren haltak meg, vagy Magyarországnak egy szebb jövőjét.